évfolyam érvényesítője vagyok, ami az Országos Évfolyész Fejér megyei egyesülete. Én fogom ma segíteni a találkozó levezetését. Ma több érdekes előadást fogunk hallani, és közösen is fogunk beszélgetni. Arról beszélgetünk majd, hogy milyen nehézségekkel találkoznak az értelmi fogyatékossággal élő nők. Milyen támogatásra van szükségük, hogy önérvényesítővé váljanak, és kiálljanak magukért. Ma megismerhetek olyan önérvényesítő nőket, akik jó példát mutatnak, akik megmutatják, hogyan tudunk kiállni magunkért és egymásért, hogyan dolgozhatunk minden értelmi fogyatékossággal élő ember jogaiért. A mai rendezvény a Halljátok meg a hangunk című nemzetközi esemény sorozat része. Az önérvényesítők egész Európában szerveznek konferenciákat és workshopokat, hogy a jogaikról beszéljenek. Az eseményeket az Európai Önérvényesítők, a platform, vagyis az EPSA tagjai szervezik, amit az önérvényesítők mondanak a eseményeken. Az EPSA vezetői továbbítják az európai döntéshozók felé. Mielőtt elkezdjük a beszélgetést, elmondok néhány tudnivalót a Zoom használatához. Kérlek, hogy amikor nem beszéltek, kapcsoljátok ki a mikrofont. A mikrofont úgy tudjátok kikapcsolni, hogy a képernyő bal alsó sarkában lévő mikrofon ikonra kattintotok. Ha át van húzva a mikrofon, akkor ki van kapcsolva. Ha hozzá akartok szólni a beszélgetéshez, még egyszer a mikrofon gombra. Ha eltűnik az áthúzás a mikrofonról, akkor be van kapcsolva a mikrofon. Ha hozzá szeretnétek szólni a beszélgetéshez, tudtok jelentkezni. Úgy tudtok jelentkezni, rákantítotok a szív ikonra, gombra, a képernyő alján. A szív ikon alatt a React felirat látható. Rákattintotok a szív ikonra, felugrik a felemelt kéz ikonja, és a Raise Hand felirat. Ha rákattintotok a felemelt kézre, ikonra, azzal tudtok jelentkezni, mi pedig fel fogunk szólítani. Most pedig felkérem Gyene Piroskát, az évfolyék elnök asszonyát, hogy nyissa meg a találkozót. Köszönöm szépen. Annyi változás van, hogy Piotr sajnos nem tud ma itt lenni, úgyhogy kérlek, hogy akkor a következő előadónál folytasd. Sala Ilona következő előadónk, az évfolyész munkatársa. Ilona, A Bercse László jön ja, most. bocsánat, Kérlek, Becse hogy Lászlónak a beszámolót a munkájáról, és a tűni halljátok meg a hangunk eseményéről. Becse oké. László Akkor a következik. Bercse László fog most következni, és akkor tiéd a szó, Laci. Köszönöm a szót. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Bers László vagyok, az EPSA, vagyis az Európai Önérvényesítő Platform elnöke és az évfolyész társelnöke. Az EPSA az Európai Önérvényesítő Platform. Ez egy olyan csoport, amely Európa különböző országaiból származó önérvényesítőkből áll. Együtt dolgozunk az értelmi fogyatékossággal élő emberek jogaiért. Az EPSA tagjai és vezetői is önérvényesítők. Az Inclusion Europe alelnöke is vagyok. Az Inclusion Europe egy nagy szervezet, amely 20 millió értelmi fogyatékossággal élő embert és családokat képviseli 39 európai országban. Az Inclusion jó, az EPSA az Inclusion Europe része. Az Inclusion Europe elnökségében mindig legalább 3 érvényesítő van, hogy képviseljék a hangukat a szervezetben, döntéshozói szinten.
Önérvényesítő vezetőnek lenni azt jelenti, hogy meghallgatok más önérvényesítőket, és gondoskodom arról, hogy a hangjukat minden szinten és egész Európában meghallgassák. Az EBSA vezetőjeként vezetem az EBSA vezetőség üléseit, és döntéseket hozok kollégáimmal együtt. Felszólaló konferenciákon és rendezvényeken, többek között az Európai Parlamentben. Részt veszek önérvényesítő programok szervezésében, például képzések és szakpolitikai beszélgetések szervezésében. Képviselem az önérvényesítőket európai szintű találkozókon. Részt veszek szakpolitikai anyagok írásában és véleményezésében olyan fontos témákban, mint az önálló életvitel, a lakhatás és az uniós finanszírozás. Az EBSZA 2 évente megrendezi a Halljátok meg a hangunk önérvényesítő konferenciát. Az eseményekben közös, hogy mindenhol az önérvényesítők vannak főszerepben. Önérvényesítők a szervezők, előadók és felszólalók. Decemberben Brüsszelben lesz egy záró rendezvény, amelyen a szervezők megbeszélik a tapasztalatokat. A Halljátok meg a hangunk célja, támogat, támogatjuk az önérvényesítőket. Segítünk az értelmi fogyatékosság lévő embereknek felszólalni egész Európában. A változásért dolgozunk együtt. Amit az önérvényesítők mondanak a helyi eseményeken, azt továbbítjuk az európai döntéshozók felé. Együtt elérhetjük, hogy az önérvényesítőket egész Európában meghallják és meglássák. Mit jelent az önérvényesítés? Az önérvényesítés azt jelenti számomra, hogy ki tudok állni a saját érdekeimért és a társaim érdekéért. Azt is jelenti, hogy megismerem a jogaimat, és átadom azt a tudást társaimnak. Együtt dolgozunk a változásért és a befogadásért. Miért fontos ez önérvényesítés? Az önérvényesítés fontos, mert merünk kiállni és hallatni a hangunkat. Megmutatjuk, hogy mi is fontosak vagyunk, hogy a közösség részei vagyunk. Önérvényesítőként azt akarom, hogy az országaink befogadjanak minket, hogy mi is a társadalom egyenlő tagjai legyünk. Ugyanúgy élhessünk, mint bárki más. Mit tehetünk önérvényesítőként? Bátornak kell lennünk, és tudnunk kell, hogy számít a véleményünk. Hallgatnunk kell a hangunkat. Mondjátok el, hogy mit gondoltok és éreztek, és mire van szükségetek. Mi vagyunk a saját életünk szakértői. Kezünkben kell vennünk az életünket, hogy jobb életet élhessünk. Mindenki lehet önérvényesítő a megfelelő támogatással. Titeket is arra bátorítalak, hogy mutassátok meg, mire vagytok képesek. Köszönöm, hogy itt vagytok ma, és beszélgettek velünk. Nagyon örülök, hogy a fogyatékosság élő nők jogairól tudunk ma beszélgetni. Ez egy olyan téma, amiről kevés szó esik. Várom, hogy mit fogtok megosztani egymással, hogy tanulhassanak tőletek, és hogy továbbíthassam az önérvényesítők üzeneteit az európai döntéshozók felé. Jó tanácskozást kívánok nektek! Köszönjük Bercse Lászlónak a beszámolót a munkájáról és a tudnivalókat. Halljátok meg a hangunk eseményekről. A következő előadónk Sallai Ilona, az Évoice munkatársa. Ilona önérvényesítő és könnyen érthető kommunikációs szakértő. Segít másoknak tanulni a jogaikról és kiállni magukért. Ilona egy nemrég megjelent jelentés alapján fogja elmondani, hogy az értelmi fogyatékossággal élő nőket milyen nehézségek érik Európában. Sziasztok! Sala Ilona vagyok, az ÉFAÉSZ munkatársa. Önérvényesítő vagyok, és könnyen érthető kommunikációs szakértő. Képzéseken és önérvényesítő csoportokban dolgozok.
Segítek a társaimnak megtanulni a jogaikat és kiállni magukért. Szakembereket is oktatok a könnyen érthető kommunikációról. Ma arról fogok beszélni egy nemrég megjelent jelentés alapján, hogy az értelmi fogyatékossággal élő nőket milyen nehézségek érik Európában. Én önálló felnőtt vagyok. Van munkám, párom, és én döntöm el, hogy mit csinálok a szabadidőmben. A családom és a környezetem partnerként kezel. Abban támogatnak, hogy önálló legyek, döntéseket hozzak, és felelősséget vállaljak a döntéseimért. Sok társam nem ilyen szerencsés. Sokan azt gondolják az értelmi fogyatékossággal élő emberekről, hogy nem képesek önállóan élni és döntéseket hozni. Az Inclusion Europe szeptemberben megjelent jelentése szerint mi értelmi fogyatékossággal élő nők többszörös diszkriminációval szembesülünk az élet több területén. Egyrészt, mert értelmi fogyatékossággal élünk, másrészt, mert nők vagyunk. A diszkrimináció hátrányos megkülönböztetést jelent. Azt jelenti, hogy rosszul bánnak velünk azért, mert különbözünk másoktól. És akkor most a fogyatékossággal élő nők elleni erőszakról fogok beszélni. Az értelmi fogyatékossággal élő nők nagy kockázatnak vannak kitéve a fizikai, szexuális és érzelmi bántalmazás tekintetében. Világszerte a fogyatékossággal élő nők kétszer olyan gyakran szembesülnek erőszakkal, mint a nem fogyatékossággal élő nők. Ráadásul az értelmi fogyatékossággal élő nőknek az erőszakot követően a segítség vagy igazságszolgáltatás igénybevétele is nehezebb lehet. Sokan nem férnek hozzá olyan támogató szolgáltatásokhoz, vagy jogi segítséghez, melyek segítenek nekik a gyógyulásban, vagy a bántalmazók felelősségre vonásában. Most a döntéshozatalról és a szavazati jogról fogok beszélni. Sok értelmi fogyatékossággal élő ember gondnokság alatt áll. Ez azt jelenti, hogy nem dönthetnek az életükről. Sokan nem hozhatnak döntést a saját testükről sem. Európában sok értelmi fogyatékosság élő nőt ér akarat ellenére vagy beleegyezése nélkül fogamzásgátlás, sterilizáció és abortusz. Amikor az értelmi fogyatékossággal élő embereket gondnokság alá helyezik, gyakran megfosztják őket a választójoguktól is. Azzal, hogy kizárják ezeket a nőket a szavazásból, megakadályozzák azt is, hogy beleszóljanak a közügyekbe. Így az ő tapasztalataik figyelmen kívül hagyják. A politikát pedig olyan emberek alakítják, akik nem értik vagy nem veszik figyelembe az ő igényeiket. Az értelmi fogyatékossággal élő nőknek meg kell adni a cselekvőképességet és a választójogot. Csak így tudják hallatni a hangjukat. Így fogják a politikusok és döntéshozók figyelembe venni a mi véleményünket és igényeinket is. Csak így lesznek a törvények, szolgáltatások
számunkra is megfelelőek. Most az önálló életvitelre és a közösségbe való befogadásra ejtenék néhány szót. Európában több mint 800 000 értelmi fogyatékossággal élő ember él. Az intézményben élő, értelmi fogyatékossággal élő nők nagyobb kockázatnak vannak kitéve az erőszak tekintetében. Az intézményben élő emberek ugyanis gyakran másoktól elszigetelten élnek és a személyzettől függenek. Ezért is fontos, hogy az intézetek helyett olyan szolgáltatásokra van szükségünk, amelyek támogatják az önálló életvitelt és a közösségbe való befogadást. Most az oktatásról fogok beszélni. Európában sok értelmi fogyatékossággal élő gyermek nem kapja meg a számunkra megfelelő oktatást, így sok lehetőségből kimaradnak. Nem tudnak megfelelően felkészülni a felnőtt korra és a munkavállalásra. Sok értelmi fogyatékossággal élő gyermek nem kapja meg a megfelelő szexuális nevelést sem. Ez még nagyobb veszélynek teszi ki az értelmi fogyatékossággal élő lányokat. Így nem fogják felismerni a veszélyes helyzeteket. Nem tanulják meg, hogy joguk van segítséget kérni, és hogy hová forduljanak segítségért. Az Európai Uniónak azon kell dolgoznia, hogy minden fogyatékossággal élő gyermek jó oktatást kapjon. A jó oktatás fontos ahhoz, hogy munkát tudjunk vállalni, önállóan tudjunk élni, és méltóságteljes életet tudjunk élni. A következő témám a foglalkoztatás. A munkával nem csak pénzt keresünk, a munka segít, hogy egy közösség részei legyünk, és fejlesszük a képességeinket. Az értelmi fogyatékossággal élő nők gyakran nehezen találnak munkát. Sőt, az értelmi fogyatékossággal élő nők több akadályba ütköznek a munkavállalás során, mint a fogyatékossággal élő férfiak és a nem fogyatékossággal élő nők. Nagyobb valószínűséggel maradnak munkanélküliek. Ha mégis dolgoznak, kevesebbet keresnek, és gyakran nem kapják meg a támogatást, ami a munkakereséshez vagy a munkahely megtartásához szükséges. Emiatt az értelmi fogyatékossággal élő nők nagyobb kockázatnak vannak kitéve a szegénységet tekintve. Most pedig az egészségügyről fogok beszélni. Az értelmi fogyatékossággal élő nők gyakran nem jutnak hozzá megfelelő egészségügyi ellátáshoz. Főleg a nőgyógyászati, a gyermekvállalással kapcsolatos és a mentális egészséggel kapcsolatos ellátásokhoz. Az egészségügyi szolgáltatásokról szóló információk túl bonyolultak. Az orvosokat és ápolókat nem képzik arra, hogy az értelmi fogyatékossággal élő nők számára érthető módon magyarázzák el az orvosi eljárásokat. Így az érintettek nem tudnak megfelelő döntéseket hozni az egészségükről. Az értelmi fogyatékossággal élő nőkről sokan azt gondolják, hogy nem érdekli őket a szexualitás, hogy nem alkalmasak szülői szerepre.
Emiatt nem kapnak megfelelő információt jogaikról, a párkapcsolatokról, illetve arról, hogy hogyan védekezhetnek a terhesség vagy a nemi betegségek ellen. Ezekről a témákról könnyen érthető tájékoztatást kellene adni. Képezni kell az egészségügyi dolgozókat a könnyen érthető kommunikációra. A legfontosabb, hogy az értelmi fogyatékossággal élő nőket teljes jogú állampolgároknak kell tekinteni, akik képesek saját döntéseket hozni az egészségükkel, testükkel és életükkel kapcsolatban. Most pedig beszeretnék mutatni pár értelmi fogyatékossággal élő hölgyet. Az értelmi fogyatékossággal élő nők ritkán tudják képviselni magukat. A politikában, a médiában és vezetői pozíciókban. Emiatt a véleményük nem jelenik meg az életüket érintő döntésekben. Szerencsére vannak jó példák is. Például 2024-ben már Gálkeránt képviselőnek választották. Ezzel ő lett a spanyol parlament első Down-szindrómás tagja. Franciaországban Eleonore önkormányzati képviselő lett 2020-ban. Az akadálymentességért, a befogadásért és a fogyatékos emberek jogaiért dolgozik. Az ő történeteikből is látszik, hogy az értelmi fogyatékossággal élő nők mit tudnak elérni, ha lebontják előttük az akadályokat, és támogatják őket abban, hogy vezetők legyenek. Még több ilyen példaképre lenne szükség, hogy értelmi fogyatékossággal élő nők el tudják magukat képzelni vezető pozíciókban. A változást úgy érjük el, ha támogatjuk az értelmi fogyatékossággal élő nőket, hogy fel tudjanak szólalni, és vezetők lehessenek. Szerintünk tabusítás helyett felkészítésre van szükség. Ezért az Évrész Közép-Magyarországi Egyesületével korábban létrehoztuk a Menő projektet. A Menő projektben az értelmi fogyatékossággal élő nőknek tartottunk képzéseket. Az volt a cél, hogy megismerjék a jogaikat, megtudják, hogyan lehetnek boldogok egy párkapcsolatban, és hová fordulhatnak, ha segítségre van szükségük, például bántalmazás esetén. Az érintett nők segítésében nagy szerepe van a támogatói hálózatoknak, vagyis azoknak, akik a környezetükben vannak, például szociális szakembereknek és pedagógusoknak. Ezért szakembereknek is tartottunk képzést. Szociális szolgáltatásokban dolgozóknak és iskolában dolgozó szakembereknek. Az én szerepem az volt, hogy tapasztalati szakértőként segítsem a beszélgetéseket vezető kollégákat. Például abban, hogy könnyen érthetően tudjanak beszélni a társaimmal a csoportban. Érintettként én is hasonló tapasztalatokkal rendelkezem, mint a csoport résztvevői. Jól tudtunk beszélgetni a nehézségeinkről és a minket ért
hátrányos megkülönböztetésről. Több résztvevő is elmondta, hogy korábban nem nagyon tudtak senkivel beszélgetni a nőiességről, és az ezzel kapcsolatos témákról pedig érdekelte őket. Összefoglalásként fontosnak tartom, hogy olyan jogszabályokra van szükség, amik az értelmi fogyatékossággal élő nőknek is egyenlő jogokat biztosítanak, és amik megvédenek minket a visszaélésektől. Nem megfosztani kell minket a jogainktól, hanem támogatni, hogy megértsük és gyakoroljuk a jogainkat. Olyan információra van szükségünk, amit megértünk, és ami alapján dönteni tudunk. Értelmi fogyatékossággal élő nő társaimnak üzenném, hogy tudom, milyen hátrányból indulni, de az erősségeimre koncentrálok. Kérlek, te is tedd azt. Te is értékes vagy, te is egyedi vagy. Legyél büszke magadra, én büszke vagyok rád. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük, Ilona, hogy ilyen sok hasznos információval láttál el minket. Most pedig Vizi Dorka önérvényesítő tréner következik. Dorka a Rejtett Kincsek DAV Egyesület munkatársa. Elmeséli nekünk, hogyan segít más fiataloknak érdekérvényesítésben. Itt vagyunk, elnézést, csak próbáljuk megosztani a képernyőt, és azt mondja, hogy nem engedélyezi. Mindjárt próbálok még. Egy pillanat. Talán sikerül. Látjátok ti most? Igen, látjuk. Akkor szuper. Akkor átadom a szót Dorkának. Mondjad. Sziasztok! Viszi Dorka vagyok, hús és véréves vagyok. Cukrásznak tanulok, nyáron dolgozni szoktam a Szodavárban. A gyerektáborokban segítek a kicsiknek. Önérvényesítő tréner is vagyok. 2 önérvényesítő tanfolyamot tartottam már a Töltavár Budapest Inkluzív Fejlesztő Központban. A Down-szindrómával élő fiataloknak összesen 8 fiatal képeztük ki. Volt segítőmás, aki ő gyógypedagógus. Fiatalok, lelkesek, együttműködőek, aktívak voltak. Nagyon élveztem a farok végzett munkát, szeretetteljes támogató légkörben dolgoztunk együtt. Az elején közösen lefektettük a szabályokat, amiket a tréning folyamán be kell tartanunk. Például lehet látni ott a képen, a plakáton. A feladatokban csillagokkal jelöljük a dolgok fontosságát. Ez mit jelent? Ez azt jelenti? Azt jelenti, hogy van 5 csillag, ami nagyon fontos neki. A 3 csillag, ami kevésbé az a 3 csillag, és ami talán nem az az 1 csillag. Különösen jobb volt az alkalmaz elején a tánc. Plakátot is készítettünk mindenki arról, amit a szabad idejében szeret csinálni. Én a Vixenházat nagyon szerettem, lehet látni a vendégképpen. Én a legjobban a szerepjátékokat és a videók
elkészítését, megnézését élveztem a legjobban. A fönti képen a étteremben pincérként vagyok. Ami arról szól, hogy ne csak a felnőtt beszéljen, hanem még a tanúszitromát is el tudja mondani. Hogy mit szeretnél? Igen. Mint például orvosnál is, ott a rendikében található, hogy ne a felnőtt, hanem hogy a tanúszitromások is el tudják mondani. Hogy miért fáj? Hogy miért fáj. És tud beszélni az orvossal. És tud beszélni az orvosokkal. És nem a szülőnek. És nem a szülők, igen. Nagyon büszke voltam, amikor átadhattam a tanúsítvánokat a végzett önépítőknek. Mondta, hogy volt buli. Volt buli, ettünk, ittunk, megünnepeltük a tréningeket. Az EOFOL Trisomi 20-ban ez a szervezet képezett ki engem is szénelnek Madridban. 10 ország vett részt a programban. Összesen 130 fiatalt képeztünk ki. Együtt. Köztük Esztert. Vagy együtt igaz volt. Vagy köztük Esztert is. Köztük Eszter is, aki a csapatomban járt, és ő volt velem plusz szerepen. A versekében látható, hogy együtt vagyunk. Én nagyon jobban lettem egy német lánnal, Fionával, az az arcokképpen látható. Brüsszelben újra találkoztam vele. A földi képen voltunk a brüsszeli parlamenti szinkronos stúdióban, és alul látható pedig a magyar csapat, és a utolsó képen pedig ott Eszterrel vagyunk. A Down-szindróma világnapja alkalmából szerepeltem rádióban és tévében. Földi képben látható, hogy rádióban szerepeltem a Keressel, aki a Csodafár Egyesületnek az elnöke, és a rendi képen pedig a TV felkészülés felvételen készült. Az a fiú tartott a kamerát. Már tudom, hogyan kell a beszédet összerakni, és hogyan tudom kiállni magamért. Nem véltem, bátran szerepeltem. És most sem félsz. És most sem félek. A Csodavárban, a tanúvirágnap alkalmából egy nagy bulit rendeztünk az ételképviselőkkel, és más fiatalokkal, még velem másoknéban is voltunk. Én is látom, hogy ezután is. Ezután is összejárunk, havonta tartunk ételképviselő klubot, Csodafár klubot. Én találtam ki egyébként. Ezt a nevet, igen. Így táncoltunk, beszélgettünk, játszottunk, megkismerkedjük magunkat és egymást. Elmeséljük, mi történt velünk. Jól érezzük magunkat együtt. Az önérvényesítő tréning nem csak a tudást adott nekünk, hanem barátságokat is. De bátorságot is. Nagyon is elmentünk összesen kirándulni, ahová beengedtünk a szüleinket is, és a kutyáinkat is. A nagy kutya, a szemeszínű asszonyi kutyánk a Suzi, anyalába alatt van egy kis kutya, Fordos, Bocsnak hívják, és egyébként a tesem kutyája, és a fekete kutya veszik a Kareszé. És itt nem állunk. És itt nem állunk meg. Önérvényesítő képzésünk tovább folytatódik az EOFOL Trisomi 20-ban
következő projekten 2025. november 15-16-án Nyíltházán. Jaj, bocsánat. Bocsánat. És még Budapesten is lesz még egy tréning, akkor az ősszel vagy télen. Igen. Egy csoport max. 6 fő lehet. Még lehet jelentkezni, így látható e-mail címen. Köszönöm szépen. Állítok, visszalépek egy bocsánat. És akkor most leveszem a megosztást, ha élet tudom. Én nem tudom levenni, le tudjátok venni akkor a megosztást, hogy akkor visszaadjuk. Én már kikapcsoltad, úgy látom. Ja, szuper, jó, jó, oké, köszönöm. Nagyon köszönjük Dorkának a beszámolót, és gratulálunk a munkádhoz, Dorka. Köszönöm szépen. Most pedig hallgassuk meg Elizabeth Moldovánt. Eli önérvényesítő Romániából. 25 évet élt különböző intézményekben. Jelenleg önállóan él, és az intézmények kiváltásáért dolgozik. Más fogyatékossággal élő emberekkel támogat, hogy közösségben tudjanak élni, megfelelő támogatással. Elmondja, milyen út vezetett az intézményekből az önállóság felé, és hogyan lett önérvényesítőként az intézményekben élő emberek hangja. Köszönöm. Na, sziasztok! Én Zoli vagyok, és segítek Elinek. Láttok minket? Igen. Látunk, hallunk tökéletesen, Zoli. Láttuk és hallunk, csak mi nem látjuk és halljuk maguk. Mármint hallani halljuk, de látni nem látjuk. Na de mindegy, nem fontos. Mennyi időnk van? 15 percetek van. Avem 5 per minute, Eli. Az rendben? De Rendben, lehet persze, 20 is. persze. Oké, jó. 5 per minute, Eli, deci poți să începi. Bine, numele meu este Moldovan Elisabeta, Nevem Moldovan Elisabeta. sunt de la Asociația Ceva de Spus din România. A Ceva de Spus Egyesülettől vagyok. Ez azt jelenti, hogy mondani valónk van. Este o asociație de persoane cu toate tipurile de dizabilitate, de autoreprezentanți. Ez egy olyan önérvényesítő egyesület, ahol mindenféle fogyatékkal élő tag van, fizikai is, nem csak értelmi fogyatékkal élő. Am fost 13 ani copreședinte. 13 évig voltam társelnöke az egyesületnek. Anul acesta am renunțat să mai fiu copreședinte și am lăsat pe altcineva în locul meu. Idén már nem indultam a választásokon, úgyhogy más valaki vette át a helyem. O să vă vorbesc puțin despre istoricul meu. Kicsit az én életemről. Am fost abandonată la 6 săptămâni. 6 hetes koromban hagyott el az édesanyám. Am crescut în diferite instituții a statului român. Különböző intézményekben nőttem fel. Am locuit până la 20 am stat în orfelinate până la 18 ani. Árvaházakban éltem 18 éves koromig. Iar de la 18 ani am înlocuit într-o instituție de persoane cu dizabilități adulți. Miután betöltöttem a 18 évet, utána áthelyeztek egy értelmi fogyatékosoknak szánt intézménybe. Până la 25 de ani am locuit în instituție. 25 éves koromig éltem ezekben az intézményekben. Și în 2005 am hotărât să plec de acolo prin fugă. És 2005-ben megszöktem onnan. Și am locuit la o prietenă care crescuse și ea într-o instituție. És egy barátnőmnél laktam, aki ő is azelőtt egy intézményben. Ea era ieșită mai de mult față de mine. De ő régebben elment már az intézményből. Așa că am locuit pe la niște fundații. Utána pedig különböző alapítványoknál voltam. După aia am venit în Timișoara. Majd Temesvárra kerültem. Am locuit la o fundație pentru persoane cu dizabilități 7 ani. Egy
alapítványnál éltem 7 évig, amelyik értelmi fogyatékkal élőknek nyújtott szolgáltatásokat, Iar în 2012 am devenit autoreprezentant la Asociația Ceva de Spus. és 2012-ben lettem önérvényesítő a Cevades Plus Egyesületnél. Nu știam cuvântul autoreprezentant și nici nu știam ce înseamnă. Addig nem hallottam még ezt a szót, hogy önérvényesítő, és azt sem tudtam, hogy mit jelent. Așa că colegii mei de la asociație și persoana de sprijin mi-au explicat ce înseamnă A kollégáim és a segítőm magyarázták el, hogy ez mit jelent. și așa am devenit din 2012 până în prezent autoreprezentant. És így lettem önérvényesítő 2012-től máig. Am 4 joburi, 4 munkahelyem van, nu prea mai am foarte mult timp la ceva de spus, már nincs olyan sok időm az önérvényesítői munkára, dar mă implic atunci când este nevoie. de amikor szükség van rám, akkor jelen vagyok. Mă duc la foarte multe conferințe Nagyon sok konferenciára megyek. pe Laszlo și cum îl cheamă pe... Tibi, Nu, Tibor. Tibor. Îi știu foarte de mulți ani, Lászlót és Tibort már nagyon sok éve ismerem. deci am fost și eu în EPSA Én is az EPSZ-nak a vezetőségében voltam. 8 ani de zile 8 évig, și într-adevăr este mult, ai multe de învățat de la EPSA. és nagyon sok tanulnivalónk van az EPSZ-tól. Și eu lucrez mult pe dezinstituționalizare, És én főleg az intézmények bezárásáért dolgozom, pentru că la noi în România este 16.000 de persoane cu dizabilități instituționalizați. mert nálunk Romániában még mindig több mint 16 000 felnőtt él ilyen intézményekben. Chiar acum am avut vizită pe Milan, directorul de la Inclusion Europe, 3 zile. Most volt nálunk Milan Sverepa, az Inclusion Europe-nak az igazgatója 3 napig, Și am lucrat 3 zile cu DGSPC, nu știu cum se zice DGSPC. és három napig a helyi önkormányzattal és az itteni intézmények vezetőivel dolgoztunk, Pe tema dezinstituționalizării. hogy az intézmények kiváltásán. Procesul la noi încă este destul de greu și lent, Nálunk nagyon lassan mennek és nehezen mennek ezek a dolgok, dar trebuie să luptăm și să lucrăm, de muszáj harcolnunk és dolgoznunk, că fără persoanele cu dizabilități nu se poate schimba nimica. mert ha mi nem szólalunk föl, akkor nem változik meg semmi. Ce să mai zic, Dali? Zi, cum ai ajuns să locuiești independent și cum ai ajuns tu alții acum să locuiască independent? În 2012 am decis că trebuie să-mi închiriez un apartament. 2012-ben döntöttem el, hogy ki kell béreljek magamnak egy apartmant. Locuiesc singură în chirie. Most egyedül élek. Este o curte mare, dar mai stau 2 persoane cu mine în curte, nu în apartament. Egy nagy udvarban lakom, még van 2 lakó ugyanabban az udvarban, de nem velem laknak, hanem külön-külön lakunk. De atunci am început să devin mai independentă, És 2012 óta kezdtem önállóbbá válni. să-mi plătesc toate cheltuielile singură, fără ajutor. Minden költségemet egyedül fizetem ki, segítség nélkül. Sunt sprijinită de o echipă mobilă de la un loc. De azért még mindig van szükségem néha segítségre. Cer sprijin atunci când am nevoie de medic, pentru Olyankor că, például, amikor orvoshoz kell fordulnom, pentru cum zicea Ioana, că este destul de greu să-ți vorbească un medic, un doctor pe limbaj ușor de înțeles. mert ahogy a Ilona mondta nagyon jól, sajnos az orvosok azok nem beszélnek könnyen érthetően, Și așa că acolo am nevoie de mult sprijin. úgyhogy ott sok segítségre van szükségem. În 2017 am început să lansez o carte cu povestea vieții mele. 2017-ben megjelent egy könyv az én életemről,
Nu știu dacă o vedeți așa în... Nem tudom, hogy jól látjátok-e. Igazából egy képregény, Am lansat-o în mai multe țări. és több országban megjelent a könyv, Am oameni care chiar doresc să facă și ei cărți és cu poveștile lor. vannak ismerőseim, akik ők is a saját életüket könyvformájában el szeretnék mesélni, Merg în diferite monitorizări în diferite instituții din România. és jelenleg az intézményeket monitorizáló csapatban vagyok. Mă duc cu niște... Explică ce înseamnă monitorizare. Aia vreau să zic. Verific, eu discut cu rezidenții de acolo, iar angajații psihologi și avocați vorbesc cu stafful de acolo. A monitorizálás azt jelenti, hogy elmegyünk az intézményekbe, és megnézzük, hogy milyen életük van az ott lakóknak. Én beszélek az ott lakókkal, a kollégáim pedig beszélnek az igazgatóval és az ott dolgozókkal. Verificăm condițiile din instituție, pentru că la noi încă se mai întâmplă foarte multe abuzuri. Megnézzük, hogy milyen az élet az intézményekben, mert náluk nagyon sok a visszaélés. Mai ales la femei. Főleg a nőket érinti a visszaélés. Uh, și facem un raport după fiecare monitorizare care o facem Utána pedig írunk egy jelentést, și o punem pe masa ministrului muncii amit elküldünk a minisztériumba. și atunci devin niște legi pe aceea monitorizare. És akkor utána a jelentésünk alapján bizonyos változtatásokat kell majd életbe ültetni. În ultimul an la noi în România s-a întâmplat destule abuzuri. Az utóbbi években Romániában nagyon sok visszaélés és erőszak jött a felszínre. Au fost pe toate canalele de TV, radio. A tévében is, rádióban is megjelentek. Chiar săptămâna trecută a fost cum îi zice, un reportaj despre copii care au crescut în instituție, iar acum trăiesc în comunitate. A múlt héten jelent meg egy ilyen titkos kamerával felvett riport, amely az intézményekben élő gyerekekről szólt, és milyen visszaélések történnek ott. Pentru că de multe ori nu rezidenții își bat joc de ei și stafful, angajații, adică acel om, nu știu, era medic, ceva, supraveghetor, face 22 de ani de pușcărie acum. Amiről most itt éppen megjelent, egy ott dolgozóról, az ott dolgozónak a visszaéléséről szólt, szexuálisan bántalmazta a gyerekeket, és 22 év börtönbüntetést kapott. Și consider că fiecare ar trebui să-și merită pedeapsa. És mindenki, aki visszaél, vagy erőszakot követel, azt meg kell büntetni. Pentru că persoanele cu dizabilități au dreptul să trăiască și să aibă indemnitatea lor, nu să fie batjocoriți. Mert minden fogyatékkal élő személynek joga van az élethez, és a jó élethez, nem ahhoz, hogy mások visszaéljenek, és erőszakot kövessenek el. Eu cam atât am avut de zis. Ca mesaj, eu vă încurajez să spuneți când aveți vreo problemă persoanelor de sprijin. Én körülbelül ezt szerettem volna elmondani, végezetül pedig csak annyit, hogyha bármikor, bármilyen problémába ütköztök, bátran mondjátok el a segítőiteknek, Să încercați să vă implicați în mai multe activități de autoreprezentare, vegyetek részt minél több önérvényesítő programban, tevékenységben, să mergeți la diferite conferințe și să vă cereți drepturile atunci când viți încălcate. menjetek konferenciákra, és kérjétek, harcoljatok a jogaitokért akkor, amikor
azokat nem tartják be. Vă mulțumesc pentru atenție. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Köszönjük Elinek, hogy itt van ma velünk, és megosztotta velünk az értékes tapasztalatait. Ha van kérdésetek az előadókhoz, most lehet kérdezni. Várjuk a kérdéseket vagy hozzászólásokat. Dorka is szeretne. Szabó Bianca jelentkezik már régóta, szerintem kezdjünk vele. Akkor jó, Bianca. Nincsen, fel kéne venned a hangot, légy szíves. Nyomjál rá a mikrofonra, légy szívesen, nem lehet semmit. Nem hallunk. Most hallatok? Haló? Könnyű, Igen, most igen. hallunk, igen. Hát én azt szeretném mondani, hogy másodjára vagyok itt köztetek, és nagyon jó, hogy veletek lehetek, mert nagyon sok hasznos információt hallok ezeken a beszélgetéseken, és én magam is nagyon sokat tudok ebből töltekezni. Én magam is önérvényesítő vagyok egyébként, és nagyon sok hasznos dologgal gazdagodok. Úgyhogy köszönöm, hogy itt lehetek veletek. Mi köszönjük hozzászólásodat. Van esetleg másnak Én kérdése, szólhatok? hozzászólása? Persze, Marian. Sziasztok, én Nagy Marjam vagyok, a Szegedi Éjfolyész önérvényesítés munkatársa. És szeretném a Dorkát megdicsérni, és a Elit. Nagyon büszke vagyok rátok. Remélem Eli hallod, amit mondok. És azt szeretném mondani az Ilonának, amit mondott az elején, hogy megkülönböztetnek minket azért, mert mi sérültek vagyunk. De egész Európában, de ezt nem kellene csinálniuk. Mi is emberek vagyunk. Csak mi segítségre szorulunk. Csak egy kicsit több segítség. Több segítségre szorulunk, igen. De attól mi is emberek vagyunk, ugyanúgy, mint bárki más. Én ezt üzenem Európába, hogy fogadjanak el minket is, ahogy vagyunk. Köszönöm. Mariam, az, hogy hiába hátrányban indulunk, de ne a hátrányainkat nézik, hanem az erősségeinket erősítsék, és hogy mi is megértsük az információkat, erre kellene a könnyen értetőre képezni a szolgáltatások vezetőit, illetve a dolgozókat. Köszönöm a szót, csak ennyit akartam hozzáfűzni Marian mondataihoz. Köszönöm. Mi köszönjük értékes válaszokat. Most Eger szeretne jelentkezni, átadom a szót Egrieknek. Bátran. Most nem nagyon hallunk, szerint aki épp beszél, közelebb legyen a... A kérdés az lenne, hogy hallották itt a fiatalok, hogy az előadónak 4 munkahelye van. Hogy ezt hogyan tudja megvalósítani? Milyen óraszámban dolgozik, vagy milyen munkát végez, vagy ő teljes munkaidőben, vagy van-e bizonyos fokú, nálunk úgy hívják, hogy leszázalékolás, nem tudom, ez náluk hogyan működik. Hogyan lehet 4 munkahelyen dolgozni egy fogyatékossággal élőnek? Az elejét a kérdéstek nem hallottuk, de a végét igen, és azt hiszem, hogy erre tud Eli reagálni, és akkor esetleg, ha még valami szükséges, akkor majd még egyszer megkérem, hogy kérdezzék meg. Deci, cum de lucrezi la 4 locuri? Cum poți tu să lucrezi în 4 locuri? Păi lucrez 4 ore la o croitorie. Tehát 4 órát dolgozik egy szabószaton. 2 ore lucrez la Oil-Dright, unde se fac lumânări. 2 órát az Allrightnál, ahol
gyertyákat készítenek használt étolajból. 2 ore lucrez la Ceva de Spus 2 órát dolgozik a Ceva de Spusnál önérvényesítőként, și 2 ore la Care Hub, îngrijire la domiciliu. és 2 órát a The Care Hub nevű cégnél, ahol acolo ești, faci curățenie, nu? Da, Ahol takarít. fac curat într-un birou. Most a jogi részt azt én teszem hozzá, tehát Romániában az a rendszer, hogy egyrészt a fogyatékkal élők azok kapnak egy fix összeget, ami Eli esetében 100 euró havonta, és ezen kívül, hogyha nincsenek nyugdíjazva, akkor dolgozhatnak ugyanannyit, amennyit bárki más. Tehát akinek van még úgynevezett beteg nyugdíja, akkor az nem dolgozhat csak 4 órát naponta például, vagy 2 órát naponta, vagy egyáltalán nem dolgozhat naponta, de Elinek nincs ilyen beteg nyugdíja, és nem is akar, mert ő dolgozni akar. Tehát ez a rendszer. Am explicat cum e cu pensia, că dacă ești pensie gradul 1, atunci nu poți să lucrezi la gradul 2 4 ore și așa mai departe, dar tu nu ai pensie Nu, nu am pensie de din aia boală. ca să poți să muncești cât vrei tu. Și Nem adică tudom, îmi doresc să muncesc, nu? és Eli szeret dolgozni, tehát ő direkt azért nem váltotta ki ezt a betegnyugdíjat, hogy tudjon Mi trebuie dolgozni amennyit activitate akar, ő aktív életet akar, és nem azt, hogy nyugdíjazzák. și îmi place ce fac. És szereti a munkáit. Értem, köszönöm szépen, és akkor még egy kérdés érkezett, hogy Eli önjogú, vagy van gondnoka, gondnokság alatt áll-e, vagy bizonyos ügycsoportokban van felmentve, vagy teljesen önjogú, ő saját maga irányítja az életét. Ești sub tutelă sau ai toate capacitățile legale? Am toate capacitățile legale. Önjogú mindenben ő dönt, mindenről, szavazati joga van, mint bárki másnak, szóval teljes. Cred că până la 18 ani, cred că am fost, nu știu Păi sigur. așa este, că ca și copil nu Ca are. și copil, da. Azt mondja, hogy 18 éves koráig valószínű, hogy nem volt önjogú, de hát így van, mert gyerekként nem tud, itt se nincs megadva a gyerekeknek ez a jog, úgyhogy, de most igen, teljesen önjogú, és 18 éves kora óta önjogú volt mindig. Jó, köszönjük szépen! Mulțumesc frumos! Cu drag. Szívesen! Mi köszönjük az értékes kérdéseket, és most felkérném, látom, sokan jelentkeztek, Sinkáikat szeretném megkérni, hogy akkor átadom a szót. Köszönjük szépen. Szeretettel köszöntünk mindenkit, és külön gratulálok valóban Dorkának, mint az előbb is megdicsérték őt magát is, hogy mennyire ügyes és kis talpra esett Down-szindrómás fiatal. Látjátok, mellettem is ül egy kolléganő, mert tulajdonképpen a Hajdú-Bihar megyei évfolyésznál ő is szokott besegíteni, mint önérvényesítő, és néhány gondolatot ő is szeretne elmondani a mindennapjairól, mert hogy munkahelye van, és ő határozatlan idejű munkát végez egy munkahelyen. Beszél. Szabó Patriciának hívják, elnézést még, hogy ennyit elmondjak róla. Mondjad, kedvesen. Sziasztok, én Szabó Patrícia vagyok, 28 éves vagyok, és az Immanuel otthonban szoktam dolgozni. Egyedül szoktam menni mindig ilyen iskolai busszal, és a portán szoktam lenni mindig 4 órában. 4 órába. Igen, és milyen feladatokat végzel? Például szoktam sebregetni, meg konyhába szoktam segíteni, összetakarítani, meg a telefonon szoktam fölvenni, meg a kapokat szoktam kinyitni. És hogyha jönnek idegenek? Ja, jönnek az idegenek, akkor köszönni szoktunk, vagy áldás pégességet mondunk, hogy mi besegítünk, és akkor fel lehet őket kísérni, vagy irodába küldeni őket. Igen, igen. Úgyhogy ezt minden nap, minden délelőtt 8-tól 12-ig végzi ezt a munkát. Igen. És nagyon büszke vagyok rá, mert tanítványom volt, és nagyon, nagyon régóta kísérem a mindennapjait, úgyhogy
nagyon örülünk annak, hogy képes megmutatni egy Down-szindrómás fiatal, hogy helyt tud állni a mindennapi életben, és azt a feladatot, amivel megbízzák, azt maximálisan el tudja végezni. És ez nagyon nagy büszkeség a szülőnek is, nekünk is, akik kiadjuk a kezeink közül iskolaidő, tehát az iskola után, és mind a mai napig büszke vagyok rá. Köszönjük szépen! Mi köszönjük, hogy ilyen hasznos dolgaidat, hogy elmondtad a mindennapjaidat, büszkék vagyunk rád mi is. Ügyes vagy, csak így tovább. Köszönjük. És akkor most Puszta Gábornét szeretném szólítani. Bátran. Már régóta jelentkeznek önök is. Átadom a szót. Sziasztok! Engem Mancsikának hívnak, és én is önérvényesítő vagyok, és mi is fogyatékkal élő emberek vagyunk, és intézményben vagyunk, és nekünk azért jó ebbe az intézménybe, hogy itt védett munkahelyünk van, és itt tudunk együtt dolgozni. És nagyon gratulálok Dorkának, és további sok sikert kívánok neki. Ennyit szerettem volna mondani. Köszönjük szépen hasznos hozzászólásodat. Köszönjük a fontos kérdéseket és az értékes gondolatokat. Most 10 perc szünet következik. Köszönjük, Mercedes, köszönöm én is a hozzászólásokat, és az előadóknak is, különösen Elinek, hogy itt volt velünk, és Dorkának, akik most adtak elő nálunk először. A szünetben ne felejtsétek kikapcsolni a kamerát és a mikrofon, és aki továbbra is velünk tart a szünet után, reméljük, hogy sokan lesztek, ti 10 perc múlva, vagyis 16 óra 15-kor gyertek vissza, kapcsoljátok vissza a mikrofont és a kamerát, és folytatjuk a beszélgetést. Nagyon köszönöm, Mercedes, a moderálást, és akkor te fogod folytatni 10 perc múlva. Én köszönöm a lehetőséget, Tibor.
Most a szünet után közösen fogunk beszélgetni. Két kérdést fogok feltenni, amire bárki válaszolhat. Az első kérdésem szerinted milyen nehézségekkel találkoznak az értelmi fogyatékossággal élő nők? Igen. Segítek, mert Ilonát szólítanám. Átadom a szót. Köszönöm szépen, Mercedes. Segítek egy kicsit témaindítónak, mert ez valóban egy nehéz téma, amiről most beszélünk. Például az értelmi fogyatékossággal élőnök nehezebben találnak munkát, könnyebben érheti őket szexuális erőszak, meg könnyebben meg kiszolgáltatottabbak az élet több területén. És mivel hogy ismerem a témát, és oktattam is a témában, így nem szeretnénk mindent elmondani, nem szeretné másoktól elvenni a szót. Köszönöm, Mercedes, és fantasztikus vagy, hidd el Jaj, köszönöm. magadról. Nagyon kedves vagy. Felszólítanám az egrieket, mert már jelentkeznének is. Jó napot kívánok, nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és szerintem ugye a fogyatékkal élők embereknek ugye a legnagyobb ellensége a nehézségek, az elfogadás, a elfogadás hiánya, nem fogadnak be minket, kritizálnak, bántanak minket szavakkal, megszólnak minket, megnéznek minket, kitécéznek, és ennyi. És szerintem nekem erről az a véleményem, hogy nekünk is tehetnek jogaink, nekünk is felszabadna szólalnunk, kiállnunk magunkért, kiállni a társainkért, és nem mindig ránk fókuszálni. Így van, nekünk is sok mindenhez lehet jogunk van ahhoz, hogy felszólaljunk, jogunk van ahhoz, hogy családunk legyen, magánéletünk, jogaink. Köszönöm szépen, ennyit szerettem volna hozzászólni. Tudom, bocsánat. Én köszönöm a hasznos hozzászólást. És akkor most nem lehet hallani, elnézést. Nem hallunk. Javasolják a fiatalok. Most jó lesz. És megint nem. Azt kérjük tőletek, hogy aki beszél, úgy vettem észre, hogyha nincsen pontosan nem a felétek néz a kamera, vagy a laptop, hanem oldalról beszéltek bele, akkor Igen, nem igen, itt vagyok, szembefordítottam, így csak jó, azt, így jó. azt szerettem volna, ha nem én látszom, hanem a fiatalok. A kérés vagy kérdés az volt, hogy nem lehetne az egészségügyi személyzetnek, hivatali dolgozóknak könnyen érthető kommunikációs tanfolyamot tartani ahhoz, hogy megfelelőképpen tudjanak bánni a hozzájuk forduló értelmi fogyatékossággal élő kliensekkel. Van-e ilyen kezdeményezése a központ részéről, vagy valamelyik megyében van-e ilyen kezdeményezés? Igen, ezt megválaszolhatom először, én légy szíves, és utána megkérlek, hogy egészítsd ki. Persze. Volt meg részünk olyanban, hogy mi a központi folyés szociális szakembereknek tartunk könnyen érthető képzést, és volt meg
a képzésünkön egészségügyi dolgozó, de direktben még nem tartottunk egészségügyiseknek, de szerintem érdemes lenne, mivel hogy az egészségügy egy olyan kérdés, ami a mindennapi életben benne van, és fontosan, hogy az egészségügyi dolgozók is ne csak a látható fogyatékossággal foglalkozzanak, gondolok itt a vakokra, a siketekre és a, a kerekes székesekre, hanem a láthatatlan fogyatékossággal élők is előtérbe kerüljenek, mint az értelmi fogyatékossággal élők is, így legalább az értelmi fogyatékossággal élők is megkaphatnak a számunkra um, fontos kezeléseket, illetve rehabilitációt, de azt is mondjuk, hogy az értelmi fogyatékosságot nem meggyógyítani, hanem alkalmazkodni kell hozzá, mivel hogy az értelmi fogyatékosság állapot nekünk kell alkalmazkodni a többi emberhez, hanem a többi emberre alkalmazkodjon hozzánk, és megtaláljuk a többi emberrel a középutat. Köszönöm szépen, és átadom neked, Tibi, a szót. Direktben még nekünk nem volt olyan képzésünk, amikor egészségügyi dolgozókkal dolgoztunk, vagy oktattunk. Volt már több olyan kezdeményezés, ami érinti ezt a témát. Amikor a COVID-járvány volt, akkor írtunk útmutatót egészségügyi dolgozóknak, hogy hogyan lépjenek kapcsolatba értelmi fogyatékos emberekkel, vagy hogyan bánjanak velük, amikor találkoznak velük a kórházban. A hivatali dolgozóknál pedig arról tudok, hogy a Szegedi Folyész kollégáinak, Horváth Péternek és Cirálki Zsolt önérvényesítőnek volt már olyan képzés, amikor a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen oktattak olyan embereket, akik hivatali dolgozók lesznek majd, tehát leendő hivatali dolgozókat. Azt is tudom, hogy dolgoztak már gyámhivatali dolgozókkal is, illetve mi pedig dolgoztunk hivatásos gondnokokkal. Szóval az egészségügyi dolgozók és hivatali dolgozók csoportját tekintve érintettük már ezeket a célcsoportokat, voltak már kapcsolódási pontjaink, de nagyon jó a javaslat arra, hogy ezt direktebben csináljuk, és jobban megcélozzuk ezeket a csoportokat. Köszönjük! Köszönjük a válaszokat. A következő kérdésem, hogy milyen támogatásra szükségük az értelmiségossága élő nőknek, hogy leküzdjék ezeket az akadályokat, hogy önérvényesítővé váljanak és kiálljanak magukért. Úgy látom, hogy Van jelentkezőnk, igen. Arni nevű Árni, felhasználónk jelentkezik. igen. Már elég régóta. Sziasztok, Arnold vagyok. Hát én az előző témához szeretnék így hozzászólni, hogy meg a mostani kérdéshez is majd, hogy sajnos itt Győrbe nem sajnos, van egy kávézó itt Győrbe, ahol ez idáig megváltozott munkaképességű hölgyek dolgoztak, hölgyek és urak, de sajnos tulajdonosváltás miatt azt mondta az új tulaj, hogy nincsen rájuk szükség. Tehát, de ha jól belegondolunk, és nem tudom, hogy most dolgoznak-e az érintett emberek, vagy nem, de ha jól belegondolunk, ugye az volt a beszélgetés, vagy a téma legeleje,
hogy munkavállalás, mint értelmi sérült. Hát igen, az értelmi sérülteknek is nagyon nehéz munkát keresni, megtalálni, ugye elfogadni őket és társai, meg befogadni őket, az meg a munkáltatónak nagy kihívás, de itt hozzáteszem, hogy az egészségesnek sem mindig egyszerű a dolga, mert van, mondjuk megpályázik egy állást, és akkor hogy te arba túlképzett vagy, csókolom. Tehát ez így nem korrekt az országban, én úgy érzem. A, az előző kérdésre, hogy milyen magatásokra lenne szükség, oda meg hát azt tűzném oda, hogy ö, hát a segítőnek kell támogatnia az embert, az ilyen típusú embert, illetve, illetve hát kicsit önbizalomnak is kell lenni, én úgy gondolom, és nem utolsó sorba bátorságnak is kell lenni, bár ez a kettő kéz a kézbe jár, az önbizalom meg a bátorság, de én úgy gondolom, hogy ezek is hozzátartoznak ahhoz, hogy egy sérült ember az élet bármilyen területén boldogulni, illetve érvényesülni tudjon. Köszönöm. Én köszönöm a hozzászólásodat és az értékes gondolataidat ebben a témában. Bárki van még hozzászólásod ebben a témában, nyugodtan jelentkezhet és elmondhatja. Nagyon köszönjük a hozzászólásokat mindenkinek, sajnos időnk volt beszélgetni. Ja, de még fehér Bocsánat, még az egriek jelentkeztek, és egriek, igen. egyébként Nézem, meg még azt van szeretnék. még egy kis időnk, úgyhogy nyugodtan Jó, meghallgathatjuk őket. jó, rendben. Akkor még az egrieknek átadom a szót. Jó, köszönöm szépen. Annyi lenne még, itt érkezett a fiatalok részéről hozzászólás, hogy segítő támogatásra lenne szükség, például egy orvosi vizsgálatnál, hogyha a segítő elkíséri a fiatalt, az érintettet egy orvosi vizsgálatra vagy beavatkozásra, akkor nagyon sok esetben a segítő mondja el a páciensnek a panaszát, hogy ő neki milyen problémája van, és ezzel ők nem értenek egyet, mert teret kellene adni itt egy orvosi vizsgálatnál magának a páciensnek, hogy a páciens mondhassa el, hogy ő neki milyen problémája van, milyen fáj, mert hogy ezt ő érzi, nem a segítő, és hogyha már ilyen közvetettel jut el az információ az orvoshoz, akkor lehet, hogy egy félrediagnózis történik, vagy a nem megfelelő kezelés. A másik pedig, hogy itt a segítő támogatáson kívül Magyarországon szerintünk nagyon alacsony a fogyatékossággal élőknek az anyagi támogatása, hogy ezen is változtatni kellene. Az emelt összegű családi pótlék évtizedek óta mondhatjuk, hogy 20.300 forint, a fogyatékossági támogatás is nagyon olcsó, és úgy gondoljuk, hogy legalább a minimálbér összegének kellene, hogy minden ember megkapja azt az összegű támogatást, mert hogy ezekből a támogatásokból, amiket kapnak a fogyatékossággal élők, nem tudnak megélni. Ezért is nagyon sokan nem képesek az önálló életvitelre, mert annyira kevés jövedelemből tudnak élni. Köszönöm szépen, ennyi lett volna részünkről. Az értékes gondolatokat, és még Salai Ilonát, az évfolyész asszonyát szeretném akkor felkérni. Köszönöm szépen, Mercedes, kedves vagy. Szerintem a minisztériumban, meg a parlamenthez kéne értelmi fogyatékossággal élő nő képviselő, vagy
férfi, aki első kézből tudja elmondani, hogy mik az értelmi fogyatékossággal élő véleményei, ha új jogszabályokat megalkotnak, civil szervezetekkel, érdekvédő szervezetekkel összedolgozva. Tehát, hogy az értelmi fogyatékossággal élő mondja el az érdekevédelmi szervezetek, itt gondolok az ÉFOÉSZ véleményét, hogy, hogy mit gondol az ÉFOÉSZ, és mit gondolnak az értelmi fogyatékosságok az új jogszabály tervezetről, illetve kéne befogadó munkahelyeket létesíteni, támogatott döntéshozatalt, jobban reklámozni, hogy miért jó a gondnokság helyett, illetve az, hogy az értelmi fogyatékossággal élő embereket ki kéne hozni az intézményekből, mivel hogy az intézményekbe nem hallatják úgy a hangjukat, és nem az ő hangjuk érvényesül. Jó, lehet, hogy családba se annyira, bocsánat, Jolán, nem rólad beszélek, mert te fantasztikus anya vagy, illetve a többi anyuka is fantasztikus, de vannak túlvédő szülők, akik burokba tartják az értelmi fogyatékossággal élő embereket, és az önérvényesítő csoportok mellé kéne szülőklubokat is létesíteni, ahol az önérvényesítők külön vannak a szülőktől, és addig, ameddig az önérvényesítők beszélgetnek, addig az őket kísérő szülők beszélgethetnek a tapasztalataikról, és biztathatják egymást, hogy önállóvá váljon az ő értelmi fogyatékossággal élő, de felnőtt gyermekük hozzátartozójuk. És szerintem ez kéne, meg az, hogy valóban tényleg felemelni bizonyos juttatásoknak, bizonyos pénzbeli dolgoknak az értékét, mert így, hogy ennyire nagyon lent van az értéke a munkánknak, főleg nekünk értelmi fogyatékossággal élő nőknek, így nem nagyon tudunk nyújtózkodni sehova. Meg, meg az, hogy az egészségünk nem úgy gondolkozunk rólunk, mint szánalmas ember, tehát nem úgy, hogy mint simogatni való emberről, hanem tényleg hasznos társadalomra, és ha vizsgálnak minket, akkor valóban minket vizsgáljanak. Például teszem fel azt, hogy egy másik helyiségbe egy másik szakember a hozzátartozót is kikérdezheti, hogy ő mit tapasztalt. És ugyanakkor mi mondjuk el az orvosnak, hogy mi a bajunk, nem más. És köszönöm szépen, mert annyira belelovalom magam, hogy másnak nem adok lehetőséget, és itt megálltam. Köszönöm, Mercedes. Most, hogyha valakinek van még hozzászólása, van még valami kérdésed, bátran mi köszönjük neked, Ilona. Hasznos információval láttál el megint minket. Ja, nincs több kérdés? Jaj, de én, Még van? bocsánat, Igen? én szeretném, Hogy hol néz vagy. én Pónyi Monika vagyok Berszeli. a Berceli támogatott lakhatásból, és egyetértek az Ilonának, amit most itt elmondott, hogy ugyanúgy a szellemi, vagy mi a értelmi fogyatékosoknak is ugyanúgy azt mondom, hogy akarom kifejezni, hogy Szükséges lenne. szükséges
összegű támogatás állami Hát, állami részé ugye a támogatás. támogatás, hogyha orvoshoz kell menni, akkor ugyanúgy segítséget kérhet. Tehát, hogy amit a Ilona mondott, hogy ugyanúgy ö, Mondd azt, hogy neked van támogatód. nekem van támogatóm, és ők is ugyanúgy segítenek bármiben. Ha orvoshoz is kell menni, elkísérnek, és akkor ugyanúgy. Tehát neked ez rendben van. Nekem ez így rendben van, ha úgy elkísérnek a nevelők, vagy igen. Köszönjük szépen hozzászólásodat ebben a témában. Puszta Gábornél is jelentkezik már egy ideje, úgyhogy akkor nyugodtan átadom a szót. Nincs hang, nem lehet hallani. Nem hallunk titeket. Most jó. Sziasztok! Én Angyal Beáta vagyok. Kiskoromban agyvérzéssel születtem sajnos, most ugye 21 éves múltam nyáron, és elveszítettem a szüleimet, a konyhán dolgozok, mint takarítónő, és nagyon szeretem ezt a munkát, és mindig itt vagyok ezen az önérvényesítő programon, és még szeretném majd tovább képezni. Ennyi. Csak azt kérem, honnosság alá vett, hogy meghaltak a szüleim. Köszönjük szépen az értékes gondolataidat, hogy megosztottad velünk. Van még valami kérdés valakinek? A témához hozzá szeretne valamit? Akkor köszönjük a konferenciát. Nagyon köszönjük a hozzászólásokat mindenkinek. Sajnos csak eddig időnk volt beszélgetni. Ha valamit nem sikerült elmondani, amit el szeretnétek mondani, nyugodtan írjátok meg e-mailben zakotibor.kukac@efolyész.hu e-mail címre. Az e-mail címet a chatben is megtaláljátok. Előadásokat hamarosan elküldjük nektek e-mailben. Köszönjük, hogy részt vettetek a mai konferencián, és hallattattátok a hangotokat. Együtt meg tudjuk mutatni, hogy mi is képesek vagyunk kiállni magunkért, egymásért, és fontos témákról beszélgetni. És én csak annyit szeretnék ehhez hozzáfűzni, hogy nagyon hálás köszönetem, hogy én moderáltam le a mai előadást. Köszönöm szépen megtisztelődést. Sok hasznos példát hallottunk arról, hogyan tudunk dolgozni és változásért, hogy jobb életet élhessünk. Arról is hallottunk, hogy milyen támogatásra van szükségünk felszólaláshoz. Nagyon sokat tanultunk tőletek. Reméljük, hogy ti is hasznosnak tartottátok a beszélgetést. További szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Mercedes, én Marian vagyok, szeretnék neked gratulálni, hogy Köszönöm ügyesen szépen. felkonferáltad az előadókat, nagyon ügyes vagy, büszke vagyok rád. Köszönöm szépen. Az EKI folyész még jelentkezik. Igen, csak egy kérdésük van a fiataloknak, hogy mikor lesz a legközelebbi online konferencia, és terveztek-e személyes konferenciát, személyes jelenléttel? Ez egy fontos kérdés. Még tervezünk személyesen is találkozni az idén. Erről hamarosan írunk nektek, ha valóban úgy alakul, ahogy szeretnénk, és sikerül ezt megszervezni. És valószínűleg az az egy személyes találkozó lesz már idén, az online alkalmakat pedig majd jövőre folytatjuk.
Jó. Ha pedig nem jön össze személyesen, akkor egy darab valamilyen formájú találkozónk még lesz az idén. Jó, köszönöm szépen, ezt csak azért kérdezzük, mert erre az évre még nekünk is vannak tervezett programjaink, és nem szeretnénk, hogyha ütközne is, és akkor nem tudunk részt venni. Igen, igyekszünk hamarosan tájékoztatni titeket. Jó, köszönöm szépen. Köszönjük. Kedves önérvényesítők, én még annyit mondanék, hogy bátran hallgassátok a hangotokat, és zengjen tőlünk a világ, hogy mi is mutassunk meg magunkat. Hajrá! Köszi, Ilona. Köszi mindenkinek. Sziasztok! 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 További Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok mindenkinek! Sziasztok! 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 Na.